Pest tele volt vékony kis utcákkal, kosz volt és élhetetlen a 20. század elejére. Ezért döntöttek úgy, hogy sugárutakat kell építeni. Az egyik ilyen volt a Sugárút, a mai Andrássy út, a másik pedig ez a mai Szabad Sajtó út, eredetileg Esküút és Eskütér, majd onnantól a mai Asztóriáig 60. utca. Ott állt az egyik városkapu, a 60. kapu. 1893-ban született egy rendelet, hogy kell 2 új Dunahidat építeni. Az egyik a Ferenc József híd, a mai Szabadsághíd, a másik pedig az Erzsébet híd. A mai Erzsébet hidat a 60-as években építették, az eredeti sokkal szebb volt, láncít stílusú. Amikor tehát a híd miatt elbontották az épületeket, új telkeket alakítottak ki. Ám de elég drágán adták azokat, többen vettek itt befektetési céllal, még a Habsburgok is. Az egyik ilyen a Királyi Bérpalota, nem messze innen, a Ferenciek terén. A másik pedig Mária Amália Klotild főhercegnő, róla nevezték el a Klotild palotákat. A telkeket befektetési céllal vette, és a célja az volt vele, hogy az új híd mellett mintegy kapu legyen a 2 épület, melyek tükörképei egymásnak. Korb Flórist és Gilgül Kálmánt kérte fel az épületek megtervezésével. Neobarokk épületek némi szecessziós stílussal. A déli palota 1901-re, az északi 1902-re készült el. A tornyok magassága 48 méter, 5 emeletesek az épületek. Voltak benne üzletek, bérlakások, műtermek. Az épület ma luxus szálloda, a szálloda mai lobbija, bejárata, a régi lovaskocsi behajtó. Az évtizedek során mindenféle üzlet volt az épületben. Ez a rész, ahol most vagyunk, adott helyet a belvárosi kávéháznak. A századfordulón a kávéházba járás nagyon általános dolog volt, mert ott mindig meleg és világos volt, ellentétben az átlagos bérlakásokkal. 1901-ben nyitott meg a kávéház, az első üzemeltetője Stajer Sándor volt. Ő üzemeltette New York kávéházat is. 1911-től a Rónai család Rónai Egon üzemeltette. A 30-as évektől éjszakai revük is voltak itt, londoni mintára. További érdekesség, hogy van egy forgószínpad, mégpedig eredeti, évtizedekig rejtve volt, lebetonozták. A felújítás során találták meg, és megtartották, felújították azt is. A kávéház ma a szálloda, rendezvény helyszíne, és a reggeliztetés is itt folyik. Van egy felső erkély szintje is. Érdekessége, hogy szegecselt, vas szerkezetes épületek, a földszinti nagy üvegfelületek egykor a földbe leereszthetőek voltak. 1945-ben Rónai Egon újra nyitotta a romos kávéházat, majd apránként felújította, de utána jött az államosítás, ekkor elhagyta az országot. Londonba ment, és ott éttermet nyitott, ő alapította a Brit Gasztronómiai Akadémiát, és megalapította a Rónai Guide-ot is, ami olyasmi, mint a Michelin Guide. 1985-ben eladta a jogait az AA-nek. 56-tól a forradalmi ifjúság járt a kávéházba, majd a 60-as évektől újra éjszakai élet kezdődött. A 2000-es évektől pedig diszkó üzemelt itt. 2014-ben vette meg mai tulajdonosa, és kezdte el a műemléki felújításokat. Restauráláskor a legtöbb dolgot újra el kellett készíteni, de a korlátok eredetiek és az egyik csillár is. Meg kellett találni a modern és a régi egyensúlyát. Ez egy úgynevezett terrazzo burkolat, márványdarabokból készült műkő.
A lépcsőzet karsztmárvány. Az ajtó fölött egy talán eredeti Rót-Miksa ólomüveg. Hogyan lett Klotildból Matild? A köznyelv kezdte el Klotild palotáknak hívni az épületeket, északi és déli Klotild palotáknak, majd a köznyelv kezdte el Matildnak nevezni a déli palotát. A Matild palota név először 1962-ben jelent meg nyomtatásban, a Ludasmatyiban nyomoztak a név után, miután az esti hírlappal vitatkoztak. Minden esetre úgy néz ki, hogy az 5. kerületi házkezelőségi igazgatóság talán a két épület egyértelmű megkülönböztetésére ragasztotta rá a Matild nevet valamikor az 50-es években. Jó munkát végeztek a mai tulajdonosai a felújítással, bár sok minden megváltozott, és az épület funkciója is ezzel, de legalább megmenekült. A szállodában 111 szoba, 19 lakosztály található, különféle árkategóriákban.